Fatima verset akar írni. Pokolra kell annak szállnia. Sípot, dudát, kereplőt fújni, rázni, hogy ébredjen a süket föld maga. Ébredjen, aki szemhéja mögé zárta a pusztító világ iszonyatát. Mind, aki csak a robbanó fényt látja, és nem a túlélés diadalát. Mind, aki gyenge, elnehezült lelkét a sötét putításban érleli. Isten helyett a megnyugvást, a békét az univerzum mélyén keresi. Aki még csak halála percét várva sem látja benne a feltámadást. S belé iszonyult Isten tagadásban vagyonát félti, és nem önmagát. Hát verjen lárvás ébresztőt, doboljon sikoltva, fújjon harson át a vers, hogy inkább minden dobhártya szakadjon, csak ez ne rágjon, őröljön, csak ez ne! Aztán kezdjünk újra élni, mert érdemes hallgatni és beszélni. Most kék az ég, mély álmos ragyogás. Forró a dél, de hűvös már a reggel. A fűből még a tücsök zene harsog, mint aki érzi, nem tart már örökké. Még akkor sem, ha nemrég még úgy hittük. Még akkor sem, ha úgy is volt a nyáron. Még akkor sem, ha most már néha fázom. Fázom, mert rá kell döbbenjek, nekünk sem vakítanak talán örökké, csak szerelmünk. Egy év vonódó test és lélek álma kísér végig az eljövő esőkben, de izzik még a nyár, az ég felhőtlen. A csend lassan kiállítja a számlát, elszámol minden hangos nevetéssel, elszámolja a fűszálak növését, és elszámol az elfutó idővel. És én, melletted ülve ágyam szélén, csendes mosollyal tűröm, hogy kezeddel könnyű érintést hullass rám. Az éjjel sötét, mégsem vakult tekintetében. Mert mindig van, ha csak kevés, de fény is. És így alusszuk át magunk az őszbe. Hitted volna, hogy tombol még a nyár? Most reggelente párák, ködök úsznak, de nem sokára fellebbennek a naptól, és újra leveti a világ kardigánját, hogy kélyesen kinyújtózzon a fényben, de a lombok zöldjében ott a sárga fenyegetés, hogy holnap, vagy nem sokára. Ébredj, szerelmem, még fürödj meg a nyárban, nyújtózz, ásíts, mert még egy hét talán, és fázósan vállat temetve karjaidba, egy ilyen reggel eső-veri a párkányt, és hihetetlen lesz majd, hogy meleg volt még tegnap, és előveszed kabátod. De most még nézz farkas szemet a nappal. Én meg, mint aki régen tudta mindezt, csak hallgatok, mert most még kék az ég, mert most még árnyékunk a fehér falra, mint éles kés, kékes pengéje hull, s közben ökörnyálat sodor magával a lusta szellő kint a szigeten. Az ajtó becsukódik majd utánad, és én az egyedül lét lebegésében csak hunyorgok a konyha ablakából szemembe áradó aranysugárban. És imádkozni próbálok, de nem megy. Imádkozni szeretnék szavakkal, olyan imát, mely ki nem mondható, imát a lélek tolvaj nyelveként. Letérdelnék, de lásd, úgy fáj a térdem. Fogadj magadhoz így, csak áldogálva, miközben ujjaim morzsolgatom. És add, hogy ajkam olyan szóra nyíljék, mely megköszöni a nyár ragyogását, mely hálát mond kiállott szenvedésért, melyben az életem fohásza lüktet. Hallgass meg így, tanácstalanul némán, és én majd lelkemet feléd kitárva, elsuttogom, mi nem tolult a számra. Irén.
és keresztet vetek. Ámen. Más években már sárgult a levél ilyenkor. És most, kinézve ablakomból, látom, hogy tisztán és ezüstösen csillog a nagy víz. Még sűrű lomb takarja. Mégis itt van velünk, érezni lüktetését. Elővillan pár fodra még az ágak közül. Nekünk kint, vége már a nyárnak. Igen, tudom, suttogja szánka választ. Még erkélyünkről zöld levélre látunk. Még megélt szívünk. Csak tévedés volt. Csak tévedés a hideg borzolása, a metsző szél, az esőverte ablak. Hiszen ma ismét visszatért a napfény. Hiszen ma ismét átöleltük egymást. Az erkélyen a rododendron rebben. Épp csak, mint akit megbolygat a szellő. Úgy rezzen össze, vastag, zöld bimbóit védő kezembe adva, hogy ne hagyj pusztulni fagyott éjszakában. Nem hagylak. Esküszöm minden virágnak. És esküszöm neked, hogy még csak élek, nem hagylak fázni. Magamhoz ölellek. Lelkem vastag kabátját rád terítve bújtatlak el majd hideg éjszakában. Csak simulj hozzám, és ne félj a fagytól. Ne félj, ha lombja hullott fák közt már tisztán látod a folyam futását. Ne félj, ha egyre rövidebb a nappal. Ne félj, ha egyre párásabb a hajnal. Ne félj, még él az arany logogása. Ne félj, mert most legszebb a délidő, még zuhatagként omolva tűz a napfény. És mi ott állunk majd, semmi nyári ingben, szemünk lehunyva, kélyesen fürödve az őszi nap verőfénysugarában. Érzed, milyen csodás a fény, az illat? És közben cinkosan kacsint a hullám, ragyogva, csillanással, őszi napra suttogva tartja vissza még a hónap hidegségét, mert azt mondja a nyárnak. Csak még egy órát adj nekik. Te láttad, milyen boldogok voltak még nem is rég. Most add hát vissza csak órára mindezt. És rábólint a hűvös esti pára. És mi ketten elnyújtózunk még a nyárban. Aranyló sorokban, tőkék indáin, hajló levelek közt. Nézd, és én veled mosolygok az árva, ott feledett szőlőfürt napsugárra. Vigyázz rá, suttogom a kápolnának. Vigyázok, bólint a harang tornyában. És feljebb nézve, hihetetlen kékség, az ég soha nem látott tisztasága. Védőkezét a táj fölé kitárja, és legfelül a hegy vonulatára, a Szentgyörgy-hegyi bazalt orgonákra, a Badacsonyra, az őrző bástyára. Nézd le a dombról, nézd le, ott a tenger, az egyetlen, legalább mi nekünk az, mert mindkettőnkkel velünk születetten, oldhatatlan szomjúság szerelmünk, az áldott örök sóvárgás iránta. Mert nincs más tenger, míg ő ki nem szárad. Mert nincs más haza, csak ahol ő vár rád.
A kikötőben menj végig a mólón, sejtelmes kék és rózsaszín a tenger. Ott szemben, valahol a déli parton, kiködlik két szürkés-kék látomásként az Ikerhegy, mint alvó asszony keble. Épp mint mikor te alszol mellettem. Akkor is így, az éj derengésében, ez a csend, ez a biztonság nyugalma, ez a varázsos kék álomvilágból, az álomködben szinte már elveszve. Kezem halkan sóhajtó kebledre vonva, a biztos ébredés partját jelezve. Ölelj át, jaj, nagyon, és védj meg engem. Mondd el, nem baj, ha tudjuk, hogy nem így van. Mondd el, hogy nem ér véget ez az álom. Mondd el, a kék derengés elkísér még. Mondd azt, hogy előbb szárad ki a tenger, mint egymás kezét elengedjük egyszer. Még hazafelé búcsút int a nagy víz, a tájon egyre vastagabb homály ül, fejed vállamra hajtod, nem sokára már elérjük, és alattunk fut a stráda. Nyugat felé megyünk, az éjszakába. Trónusod elébe, hogy leborulmán oltalmadat esgyem, hogy kérjelek, az a nap végóráján ne égesd lángban sokat szenvedt lelkem. S ha tudsz még bűnöst magadhoz fogadni, mint délután a Koponyák hegyén, az a viharcülő égbolt alatta, úgy irgalmad hát lehessen enyém, és mondd nekem is, velem leszel még ma atyám trónjánál. És én a lator, ledobva gúnyám, elhajítva tőröm megyek, hol szülőatyám haldokolt tested jobbján. Én kisfiaként néztem az emberek közül haláltusáját, lábcsontja töretését, csodált hittel hozzád forduló megigazulását. Én azóta csak rabló lettem, mint ő volt. Uram, az éjség nagy követelő. De most valami olyan étvágy kerget, mely mindennél inkább siettető. Hát futva jöttem, saromat elhagyva, hogy felajánljam néked lelkemet, hogy kövesselek életbe halálba. Én Deuszmász fia vagyok, Istenem. Nagykorú lettél. Nem mintha ettől okosabb lennél. Mosakodnod kell most már havonta. Aki nagykorú, nincs könnyű dolga. Nem járhatsz többé rongyos gatyába, lyukas pólóban világcsúfjára, a gyalogúton Isten csudára, felnőtt módjára esel pofára. Jogosítványod ne tedd zsebedbe, elveszik úgyis, hidd el hetente. Tanáraidnak legyél kedvence, vidáman felej elégtelenre. Ide figyelj hát, nem azért mondom, úgy látszik, mégsem lesz sok gondom. Csak élj egy tyúkkal jó barátságba, akkor semmi nem dől dugába.
erdőszélen híd, patak fölött. A férfi a korlátra könyökölt, és a nő rátekintve. Emlékszik még arra a kora március estére, mikor a szomszéd portálja előtt lovas szekerek álltak meg? És a nő várakozón nézett. És a férfi tudta, hogy szótlan kell most felidézni a napot, mikor megismerkedett a nővel. Igen, épp festegetett, mikor egy hang kérdezte. Miért nem engem? És a nő kilépett a fák közül nevetve. Vörös szín volt a zöldben a ruhája. A festő látta éppen, mint a szája. Félig elfordult, s ő kinyújtva kezét igazított egy tincset a fején. És együtt mentek haza aznap este. A dombtetőn kalapját megemelve még visszanézett a festő a nőre. Az meg lépteit vette sietősre, és nem is látta, csak azon az estén, mikor a szekeresek a fal mentén megálltak, várva a ház új gazdájára, aki a kapun ki is jött nem sokára. S a festő, aki éppen arra járt, legyökerezve látta meg a lányt apja mögött, kabátját összefogva, mert hideg volt. És a férfi azt gondolta, milyen szép volt azon a nyári délben, piros ruhában, könnyű lebbenésben, mikor madárdalt hallott, és kereste ágak között fészkét az énekesnek. és emlékezett egy októberi délre, a nap nyárízű, édes melegére, a fény felé fordított napernyőre, hogy hirtelen felemlékezett a nőre. Újságot olvasott, majd összehajtva csésze mellé tette az asztalra, és ült az udvaron a vörös fal tövében. Lelkében hiányt, nyugtalanságot érzett. Meg kellett volna keresnem. Gondolta. Mit mondjon, akkor hosszasan fontolta. De semmi akkor nem jutott eszébe, csak a cigány viganó lebbenése egy este bent a kocsmában. Mikor a lánynak táncolni támad kedve, kék, földig érő szoknyában, komoly arccal, hajbontva nézve farkas szemet a sorssal, és nyújtózkodó vágya kedve támadt. Hát kulcsra zárta maga mögött a házat. Félig elfordult, és ő kinyújtva kezét igazított egy tincset a fején. Piros ruhában, könnyű lebbenésben, mikor madárdalt hallott, és kereste ágak között fészkét az énekesnek, hát kulcsra zárta maga mögött a házat. Azon a délután a bükköst járta a vörös aranyerdő vadonában, ahol a hazatérő favágókkal ő is ment haza bús gondolatokkal. A festőállvány most súlyosabb, mint a balta, mert elfeledni hiába akarta. Tudta, hogy ott a híd patak felett, és múlt a tél. Az olvadt hóleve sárrá áztatta a ház előtt az utcát, ahol a sarat kerekek dagasztották, és jött a nyár. Ő szürke ruhájában ott könyökölt a hídon a korlátra, mikor érezte lombok illatában a nő édes jelenlétét a háta mögött, hallotta csúfondáros hangját. És jött a nyár, ő szürke ruhájában ott könyökölt a hídon a korlátra, mikor érezte lombok illatában a nő édes jelenlétét a háta mögött. Hallotta csúfondáros hangját, Csak nem festen élt. és egyszer aztán, ki tudja, hogy és mikor, mit beszélve, a nő várakozón a férfit nézte, és hirtelen, komolyra fordult hangon halkan azt mondta. Mesélj át a partról. Mesélj hát a partról. Mesélj hát a partról.
Amíg palettát nem vettél kezedbe, szegényebb volt az ebegényi táj. Más volt a fény. Más volt a nyári este. A nyári este. Másképp ringott a Dunán az uszály. Más volt a tél, A behavazott udvar, a fák, az ebegényi temető, a szegénység, hogy eladó a borjú, a vizes tálban mosakodó nő, a lánya kútnál, fehér kuvaszával, a parasztszekér keréktengelye, az ökrös szám bekecses rakodókkal, nyitott ajtóban szobabelső, a lámpafény, a függönyös verandán, szobasarok, vetett ruhák a széken, a telt vetkőző felkínálkozás, az ebegényi Dunakanyar téren, a bádog öntözők Anna rózsája, kerítés mellett hordó ácsorog, míg mások lekvárt főznek a szabadban, a kazlak között villás rakodók, gabonacsípők, csónakok a parton, a folyóban ruháikat mosók, vasúti sínek, majd a viadukton kisvasút füstöt odva zöld kályha előtt vetkőző molettség, hegyen mezítlen nadrágos magaddal, a tükröző víz, a Dunakanyar öröklét ezüstje, verőfény a tükröző víz, verőfény tavaszban, ahogy a nap csak megfürdik a tájban, ahogyan ősszel vöröslik a fa, ahogy te fested ég alatt a felhőt, mikor esőben szürke a Duna. Nekem kell, aki eloltja a lámpát. Nekem kell, aki fogja a kezemet, akivel szombat este a sötétben nézem a párás ablaküvegen végigfolyó esőt, amíg elalszik. Kell, akit éjjel betakarhatok, aki mellettem horkolva a párnát öleli, közben nyála csorog. Akinek mély az álma, ébrenléte, aki testemnek teste, lelkemet ki óvatos tenyerén tartva, tiszta szemmel szemembe néz, közös sorsot teremt. Nekem kell, aki minden nappal ünnep, akit ha nézek, elmosolyodom, aki ha fáradt is, ha magam is, de percre érezzük azt, hogy összetartozunk. Épp úgy, mint mikor egy gondtalan napunkon örömben együtt megfürödhetünk, megemlékezve jó és rossz időkre, melyet közösen ketten szenvedünk. Nekem kell, aki ölemre tapadjon, akinek ajkát bőrömön viselem, akivel lélek, test egyé fonódjék, aki a perc és a végtelen nekem. Hogy 60 éves lettem én, írok hát én is költeményt, olyat, milyet. Ajándékozott éveim szállnak vendéglők székein fejem felett. Hogy 60 év csak elfutott, s még megnyugvásra nem jutott, hevem velem. Mert szerettem a szép leányt, szolgák módjára mindahány esett, ahogy, hát úgy. Ha voltam is tolkogtató, igaz, hamis, aszú szavú fickó, történt, hogy Szegeden az élet rám hálót vetett, csak ő a nő, úgy hittem én, és úgy igaz, megesküszöm rá, szent igaz, vakon, vadon szerettük egymást, évekig, meg 10-szer annyi hónapig, csekély esély, hogy megtalálom valaha a legszebb nőnek valaga mélyét s kéjét. De hát, ha jobbat is lelek, akkor majd útra is kelek, mondj ő, ágy ő.
A rezzenetlen visel gyötrelem, a csendes szó, a nyugodt arcvonás, kutyám nyakán a késsimogatás, az áprilisi este hűvöse, magas fűből szóló tücsökzene, mondatait, mint akit nem is rágna a kín, a jövő bizonytalansága. Aztán az út az éjszakai város verőerein, szűk utcán a házhoz. Ajtó felett felgyúló világosság. Lábaid a kert kövét tapossák. Talán egy pillanatra visszanézel. Lehet. Nem tudom. Én mindig látlak téged. Egy vers, egy kép gyönyörű kell legyen. Amilyen szép a világegyetem, mikor a déli napfényben a szem öngyújtó lángja égbe lobban el. Csillagfényével velőmig hatolva, monotór órán, mintha éjjel volna. Hogy kék az ég, de koromfekete vásznát a város zajára teszi le. Minden gyűrődést kivasalva rajta, csak azt nem, amelynek halált formál ajka. Apró halált, csak éppen sikoltásnyit, csak egy lélegzetvétel szakadásig, amíg a szív megáll, hogy észrevétlen a föld közben körülforogjon, éppen mint 100 millió egységgel ezelőtt, latban, méterben mérve az időt. És ha letelt a másodperc, lehessen, mint azelőtt. Egy karcolás a testen mutassa. Villant nemrég egy mosoly, kis sérülés, csepp vér az arcomon, poháron összemarkoló tenyér, üvegszilárd, vér ujjai megyén. Olyan különös, furcsa volt a nap, nevettem, mégis hideg volt az ég, mint aki bosszút állni akarón esőben zúdítja le mennykövét, pedig csak felhő járt. Korán lehullott a faágakról a diólevél, és októberben lemeztelenítve hevert a lomba kert halott füvén. Idegen volt a fény, a hang, az illat, valami feltolult és megsokalt, valami megnevezhetetlen érzék ruhám alá kaparva bújtogat, hogy nyújtózkodnom kellett, ahogy reggel kinyújtózott a fény az ég alatt, és nem találva magamra sehogy semből fordítván ki magamat, hát írni kezdtem, mindent félbehagyva, eltépve minden félig írt lapot, hogy idő múltán magam elé nézve bevalljam, jobb, ha mindent otthagyok, és nem kívánok verset írni rólunk. Most nem. Jobb lesz, ha poharat fogok. És éjfél tájon, a magányos házban, magamat érted cseppet leiszom. Elment a nyár Indiába, tarka zöld színű ruhába. Itt hagyott, hiába kértem, marasztaltam, mint hiába, elment a nyár Indiába. Azt mondta, itt nem sokára, hűvös szél ül majd a fákra, sárgul a zöld a levélen, ő pedig csak ázna, fázna, hogy néznek ki nagy kabátba. Becsomagolt bazsújába, az utolsó napsugárba, egyszer azért visszanézett, tópartján a nádra sásra, aztán elment Indiába.
27 éve halt meg az apám. Úgy mondják, napok múlva. Délután talált rá anyja. Nézte a fiát, könnyet nem ejtve. Aztán a szobát égtelenítő antik lomb között lesimított egy csipketerítőt. Elfordult lassan, szemüvegét törölte, majd mégis lepergett arcának könnye. És én, kit ellenségnek úgy neveltek, meg ne bocsássak Istennek, embernek, halál hírére a lépcsőre ültem, cigarettára gyújtva eltűnődtem. Jól van-e így, hogy apa a fiát kitagadhatja, fiú az apát magára hagyva halni engedi, hogy harmadnapra aztán valaki helyette rátaláljon, már meredten, üveges szemmel, hiába keresve, aki még egyszer kezét érintheti. A házban aznap meghalt valaki. A lányom 2 héttel előbb született. Gondoltam, ha lehet, talán elviszem hozzá, akkor még megbékélhetünk. De elment ő pokolra, nélkülünk. A házban aztán úgy lett, étterem nyílt, nem sok ember fordult odabenn, talán a visszatérő szellem volt, kinek hiába festették az összes keretet, ajtón, ablakon, sötét-zöld színviseletre. Azért érezhetően ott a lelke. Ahol az ágya volt, most asztal áll, mellette szék, az abroszon csupán eltépett számla, teríték már leszedve. Kabátot húz a vendég, rossz a kedve, gallért fázósan összezár a kéz, ajtót kinyitva, mint hiába néz a semmiségbe. Ott van a halott, és a fiára vár, ki gyáva volt élet-halállal szembesülni egykor. A lámpa ég, zárás 10:30-kor. Véletlen nincs, csak őrangyali szándék. Van, aki nem, s van, aki megbocsát még. A sír beomlott, nem gondozza senki, az örökösnek nincs már pénze semmi. De érte ég a mécses egy napon, évről évre mindig ugyanazon. Mikor fegyverrel, bajtársai mellett a Margit hídnál ő is tüzelni kezdett. Kabátja elszakadt, a hegy ködében bujkált novemberben, s a tél felében nem beszélt róla. Barátai mondták anyámnak, hogy villámot szórni látták, hogy ott küzdött, dacolva a sereggel, kit eltaposni küldött idegennel uralkodó vágyéhes hatalom. A golyószóró feküdt a havon. Hát szent legyen, vagy átkozott az ember. Ki mondja meg, mi bűn és mi nem, egyben milyen hős voltál, és milyen apám. Harcos voltál, az örök sír bezár.
Halászmadár, mesélj nekem a partról, ahol csak néhány vadvirág terem, megkapaszkodva szakadó gyökérrel a sárga, porló löszfalperemen. Mesélj nekem a partról, jégmadár, ahol fűszálat tikkaszt az aszály, ahol a nád is kornyadozva állja a hosszú nyári forró délutánt. Mesélj őróluk, akik vízre hajló faág alatt hálót bogoztanak, akik suttogtak régen volt nyarakban kevés beszédű halásztitkokat. Vagy mondd, milyen volt a fehér világ? Te merre jártál, amikor a tél páncélmarkába tört a karcsú nádszál? És azt, hogyan sűrített ott a szél? Mondd el, hogy akkor ott is élt az élet, csak elrejtőzve várt langyos szelet. Hogyan fehér lett hóvirág a fűben, mikor a tél végképp oda vezet. Hát szólj mindenről, ami várt a parton, hogy visszatérj, hogy sárgáljon a nyár, hogy a halpikkely ezüst csillanása tükrözze vissza a napsugarát. Csak azt nem mondd, hogy vége lesz a nyárnak. Csak azt ne, hogy meg is vénülhetünk. Csak arról ne beszélj, hogy szűk az élet. Csak azt ne mondd, hogy mind porrá leszünk. Hallatfogó madár, mesélj a partról, ahol csak egy-két vadvirág terem. Mesélj a nyárról, ezüst csobbanástól, nádas susogta szellőéneket. Mesélj nekem. Majd fekszem a parton, ahol a vadvirág csak tikkadoz, lehunyt szememmel újra látott álom pókhálóján a lebbenés motoz. Akkor kelts fel, ha véget ért az álom, mikor a délutáni nap lement. Porolt belem ruhám, cipőm, az arcom, gyűrött fehér átizza pingemet. Hát jó itt most a édes jégmadár. Pihenj a nád suhogó szálain, álmodj velem. Még messze jár a reggel, kígyó ne érjen, virrasszon az éj. Köszönöm ezt a felhős délutánt, a váratlan, rég várt találkozást, tenyeredbe hajtott arcképedet, meleg, kutató barna szemedet, a kávét, az asztalt, zöld márványlapon kavargó erezetre hullatott új nyomaid, örök szép arcod, fáradt ráncaid, lapos sarkú cipőd a lábadon, testet takaró ruhadarabon átsejlő csípőd, hogy láttam tested a tükör irigy fényében visszatükröző szobrát egy délután. Rég volt szobában, hálót szövő, lehulló napsugárban. Köszönöm ezt a hétfő délutánt, hogy fél órára az idő megállt, és eltűnődött percet arcodon, az örökkön porrá örlő malom. A völgy felett, nehogy itt háború legyen. Ideg a szél az életünk, átfúj a fászik két kezünk, veres az ág, a köd szitál, ideg a kályra, nagy kabát vele, mint sár, javunk körül a szoba ég, lyukas a cipőnk, süvít a szél a réseken, ami van itt, az újjon el, szabad a nép, ha éhezik, jön a segély, reménykedik, rajog a nap a sír felett, bőven a név a nyughelyen, figyel a test ártatlanul, válunk hitel nincs sírva. Hát visszatértem annyi év után. Az utcákról a lámpafény a ködben világít csendet, derengés szobámba. Csak jár az óra, és jár az idő is. Tél van megint. Rejtőzzünk el homályban. Rejtőzzünk el, mert lehullott a fákról a nyári zöld, az őszi vörös sárga.
Rettőzha tudsz. A tél elől hiába. Vasárnap van. Fáradt a test, a lélek. Pihenni kéne hosszú mély álomban. És a naptárra esik pillantásom. Szerényen, egy sarokban 6 betűvel suttogja. 4 vasárnap, és az ünnep eljön nekem, neked és mindnek a magályban. Jaj, csak most ölej szorosan magadhoz. Csak most nézzel ránk az Isten. Ne hagyd magamra. Még ha küldenélek, még akkor sem, ha kulcsod magad tennéd le asztalomra. Ne csukd be az ajtót. Még nincsen vége, nem lehet. Hisz addig még 3 csendes kora este hozta vasárnap kell meggyújtanunk a gyertyát. Csak addig még végleg el nem égnek. Csak addig még érintésed érzem. Nem, kérlek. Maradj velem. Vár még 3 meg nem gyújtott kanóc a gyertyán. Ne menj, mert még nem égettük magunkért az összes gyertyát, a bűnbánatunkért. Ne menj, mert már csak párat alszunk, és megszületik a mi megváltásunk. Csak addig még az ágon a sercenő foszfor fel nem világol. Ne menj, mert mindjárt kinyújtózik lángia és viascseppet sír a fenyőágra. Maradj. Emlékszem, kisfiú koromban ilyen tél volt, és én apámat vártam. Hogy legalább most, ezen az egy estén gondoljon rám, gondoljon a fiára. És reménykedve vártam, mint hiába. Véletlen, hogy most, 50 év teltével az arcát váltott új és ismeretlen városrészben veled nézem a lángot alig néhány 100 méterre a háztól, ahol egy szűkös kis szobában vártam a felragyogó fényre, a csodára. Mondd. Most is úgy lesz, mint akkor? Hiába. A teraszról, ha kihajolok, látom a víz futását, lombja hullott fák közt. És hátunk mögött, ég felé meredve, a bérház eltakarja a Nagyszombat utcát. És eltakarja a helytartói páholyt a 2000 telet viselt kövekben. Itt vagyok ismét, újra Óbudán. A sors ismét itt szabta meg lakásom. És mint a tékozló fiú, esengek a régi utcáknak, az új tereknek. Ne hagyjatok többé elmenni innen. Ne engedjétek el kezem soha többet. És most gyere. Vedd újra le kabátod. Még el sem égett. Nem lobbant utolsót a gyertyalánk. És nem lobbant ki végül szemünk. Ülj mellém és nézz a lángba. És várj együtt velem a megváltásra. Amíg hinni tudod, hogy nem hiába. Imádkoztam valaha is, Uram, most 100-szorosan irgalmaz nekem, hogy botladozó, méltatlan szavakkal ne kelljen lelkem megszégyellenem, hogy amint ember mosdatlan arcával ne járulhasson trónusod elé, úgy ne legyen viseletes a lélek, amely talán ma lép színed elé, s ha úgy is esne, emelj fel a porból, töröld le arcom veríték sarát, hisz jól tudod, halandó az a percre nem mondhatja, hogy mindig készen áll. Ne nézz rám hát szigorú szemeddel, nem így ígérted. Én hiszek neked. Hiszem, magad képére teremtetted most bűnben ítélt vézna lelkemet. Irgalmaz hát, ha cselekedetekkel, mulasztással, gondolattal, szavakkal vétkeztem volna parancsaid ellen, ha bármikor is kérdeztél, ha gyakran adósod maradtam is a felelettel. Irgalmaz hát mind élőnek, halottnak, ami az volt, vagy
vagy az lesz, mindazoknak, kik haldokolnak, és még ma meg is halnak. Avarsírok, kifosztott temetők, ti por a porban, fegyverek között nyugvó gerincek, térdek, koponyák, kiket egymásra siserehat hányt kincsért kutatva, értéktelen csatot, mi egymást félre söpörve tarolt az ékszerek közt, majd a csontokat egymásra vetve csinált halmokat az új tetemnek, és elhultokat nem látta senki. Névtelen maradt. Rongycsomó lett az árokpart alatt, ahol lószállt felettük. Markukat összeszorítva tartották a pénzt. Aztán a zöldes rothadás színét a kelő fény ragyogta át. Kezükből az érem messze elgurult. A fűből haris kiáltott, vakított a nap. Eltűntek mind. A sírkert megmaradt. Nyári szakán az emlék gyújt tüzet. Fújja a szél a gyermeklánc füvet.